Mi az a babettásod, hallod? Nem vagyok a velencei tóban. Mit tudom én, 2-3 sör után biztos fogok úgy izzadni, hogy megkívánom a vizet. Persze. Na de hát sör nem lesz. Mi? Sör nem lesz. Ja, persze, csak ásványvíz. Kővigyen víz. Azt tudod! Szerintem víz. Tuci? A junior lejáró Egy mafasz! Na most már nem hideg viszont. Az igen! Nem erre fog szólni a Na még egy kicsit, még! Ugye befordulunk a vízbe! Mondtam, hogy nem olyan egyszerű az. Az órom telement vízzel, hogy baszom a kurva eget! Hogy ide nem lehetett csinálni kibaszott lépcsőt. Van valami galaktika az óromban? Nincs. Irritál van. Most nincs. Különben van mindig. Ajaj, ajaj. Laci bácsi, izomból. Nem marad a gatya, bazd. Nem, hogy elszakad. Majd kikockázzuk. Tényleg nem marad. Megkérjük a szülőket. Arról megbeszéljük a táborhelyet. Ajaj! Laci bácsi, ne told most téged a vízbe. Nyílt vízbe nem akarok bemenni. Csak kijött. Hát jó, de az öreg akar külön egy fejt. Utána kimászik. Na, mehetek? Meg. Ez mi volt? Egy, kettő, hopp! Én ugrottam ilyet, tudod mikor? Na 58 körül a tisztakat. Na, ilyen babettás vízes videó még nincs. És ha látnák, hogy nekem itt a motorom. Motoromon ülök. A motorokról csinál. Mondd ezt még egyszer, Laci bácsi. Motoromon ülök. Jó van, most kapart. Mindjárt jön a gáz is. Kifúfogó, várjál. Várja! Nem csúszik a kifúfogó! Azt a rohadt! Baszolni kéne. Várjál. Átugrott a kamera. Ezt a kis forrást akadom. Na egy kis játék. Ott az öreg, itt az Zoli, Itt a Gabi. ott van a kék szalagosok. Várjátok, most a Tomit nézzük. De... Ne! Akkor én már utána. Na basszus! Ezt megyen, látod? Ezt megyen! Nem tudom magam fölnyomni, még jobban. Nem rosszabb a bal csinál ez a rész, Sőt, sokkal jobb szerintem. jobb. De van olyan strand itt a Velencei tó, hogy bemész 100 métert és ilyen nagy projekt jött szembe, az meg ennek. Mi jött szembe? Beleszart valamelyik gyerek. Ja. Projekt. Kemény. Polgárdi bőrzén szereztem 2 dolgot. Egy gázbovdent meg egy... Én 3 dolgot szereztem. 3 dolgot.
kézre. Ezt adom. Csak kiszedem a ezből. Hallod? A szemem közelében nem voltam még a kezemben, az már csak. Egyenes utcámba! Tegnap még lehetett. Tegnap is erre mentünk. Tehát nem teszek fel a fórumra.